Dekanić sa svojim poezijom, da piše poeziju na svom maternjem mađarskom jeziku i moja malenkost Divna Vulić-Jovičić. Poeziju ćemo govoriti u 3 bloka, a između svakog bloka ćemo imati muzički predah za koji će biti zaduženi Zorica Švorc i njen suprug Emanuel Švorc, koji su isto članovi kluba Orfeja. Pre nego što budem počela, inače meni je pripao zadatak da ja najavim program, inače nemam običaj to da radim, to radi naša predsjednica kluba Natalija Janić, ona je večeras odsutna, pa ću pokušati ja da se svađam nekako u ovoj priči. Pre nego što počnemo program, htela bih vam samo nešto pročitati. Pročitala bih vam jednu divnu misao čuvenog Meše Selimovića, koji kaže: neki ljudi mogu da kažu sve što hoće. Možeš da primiš ili ne primiš, ostaješ miran. A neki u jednu reč unesu sebe i odjednom se sve zažari, niko ne ostaje miran. Ja se nadam večeras da niko od vas neće ostati miran. Zamolila bih Elviru da počne sa programom. Szemeidben nem lelem már az ifjúi lángoló szerelem, de bennük csillog az alázat és a feltétel nélküli szeretet. Amaz gyönyörökben gazdag, szívtágítóan izgató. Nem ez, mint egy felséges folyó, önfölygőn, állandó és nyugtató. Amaz hűtelen hozzánk, mint az ifjúság. Nem ez, sírig tartó, örök boldogság. Iz očiju ti više ne izvire ljubav, plamteća, mladalačka. U njima vidim vjernost i odanost. Ona prva ljubav, uzbuđujuća, ali kratka, kao mladost sama. Ova druga, kao reka veličanstvena, smirujuća, stalna. Ona prva, kao med slatka, ali nevjerna, prevrtljiva. Ova druga, sreću nam daje do kraja života. Az idővel beérett bölcsesség azt mondatja velünk, márpedig mondva csinált örök szerelem nincsen. Azaz múlandó, mint minden, ami szép az életünkben. A szívek jó párszor összetörnek, cserepei sebeket ejtenek, s a cserép nemességétől függően a hegyek idővel jobbítanak, nemesítenek. A törmelékek pedig a feledés forralepébe. Meg annyi szorgalmasan gyűjtögetett év után, esetleg egy kis buta dalocska hallatán lefújjuk a port, majd bölcsen mosolygunk néhai fájdalmainkon. Csalódásaink holdudvarából visszaintegetnek álmaink, ráébresztve a tényre, miszerint egész életünkben csak a szerelem volt képes szépíteni, nemesíteni bennünket. Ya ves que venero tu imagen divina, tu árbol boca que siendo tan niña me enseñó a pecar y enseñó
quiero para nada, para nada me sirve sin ti. Piensa en mí cuando sufras, cuando llores también. Piensa en mí cuando quieras quitarme la vida. No la quiero para nada, para nada me sirve sin Će da spreči dok nam se nade ne strmoglave. Vrište u meni neizgovorene reči, a vulkani očaja prete da provale. Na ovom me prostoru zasenjila spoznaja da sam se naprosto denula između mračnog i kič šarenila na ničijoj zemlji. Ma kud bih krenula? Prosto sam ovde dužno zapela u vremenu između raznih zbivanja. Rano je još do praha i pepela, kasno za bezbrižnost i za snivanja. Mene još uvek muče i tište želje i htenja i srce u grudima, za ljubavlju, srećom, snovi mi vrište, a samom se osjećam među ljudima. Ako se odreknem snova i smeha, tada sam svetlo u sebi raspršila, navukla teret velikog greha i kazne što sam nad sobom izvršila. I gde da nađem istine tračak i kako sebe od sveta sačuvati. A osjećam se kao maslačak što će ga prvi vetar uduvati. me coppe
još razgalilo, je tako? Baš nam je lijepo. Neka zdanjemo Mašovih blok verševima ovlašnih. Ne odle. Szememről a kötést most már ne old le. Rózsaszín maradjon köröttem a világ. Ha csupasz szemmel látom, mennyire megvakult mögöttem, s előttem minden, újra kell színeznem életem. Különben hitem is elveszítem, miszerint az ember jó, s az élet nem reménytelen. Ezért hát hagyd fenn a kötést a szememen. Ne odvezuj povijest očiju mojih. Nek ostane ružičast oko mene svijet. Ako počnem jasnije vidjeti, razabrat ću i iza i ispred sivilo otužno, svijet košmarni, pa ću morati život ponovo bojiti, da ne izgubim potpunu veru u ljude. Zato mi ostavi povijest na očima. A következő versem a fiamnak szól. Életplakát. Életem plakátja félig már letépve vár, pár forgószél. Csak a magasságos a megmondhatója, mennyi van még hátra. Drága fiam, ha nem szeretnélek, kérnem, maradj velem, fogd a kezem, de nem ágyulhatok el előtted, csak titokban, lesekedve raktározom magamba mozdulataid, aggódásaid, kínosan témát kerülő szavaid, zavart mosolyod, sietős készülődésed. Fejbe kólint a tudat, hogy ezeket a pillanatokat, történéseket soha többé nem éljük meg. Ezért, mint egy fényképezőgép, csak kattogok magamnak. Észreveszek rajtad egy új szemölcsöt, ráncot, őszhajszálat. Az idő pedig vészesen halad. Én meg tudom, hogy az első naptól visszavárlak, amíg egy forgószél le nem tépi az életplakátomat. Plakát života posvećeno sinu. Moj plakát života odcepan do pola visi i čeka još par orkana. Samo Svevišnji zna koliko još imam do kraja. Sine moj, da te ne volim, molila bih, ostani, ne idi, za ruke me drži. A ovako pokušavam učvrstnuti i samo pritajno te posmatrati. Za loša vremena pažljivo sakupljam, u sebi ostavljam tvoje očigledne brige, zbunjen osmehe, nevezane razgovore, žustre pokrete. Kao čekić udarim saznanje, sva ova događanja nećemo doživjeti nikada više. Zato kao fotoaparat špijocam u sebi za sebe neki novi mladežni tebi. Bure još neviđene, glas kose osebele, a vreme vrtoglavo beži. Jedino što znam, da ću te čekati od prvog dana, dok neki jači vetar ne pokida moj
putnik.